Úgy tűnik, hogy kibekkeljük ezt nem tudom mennyi időt. Itt vagyunk a Rákóczi téren. Ez a Csiga kávézó, étterem, melegkonyhás kocsma, nem tudom minek nevezzem. Egység, 9 éve vagyunk itt nyitva, azóta csináljuk. Mielőtte is működött már ez az egység, ez a vendéglátóipari egység, mint Csiga. Azt hiszem, hogy 2001 vagy 2002-ben nyitott ki. Mi 9 éve vettük át ezt a boltot, azóta működünk. Még a metrófelújítás korában láttunk ennek neki. Nagyon sok munkánk van benne, sok időnk, de hál' Istennek ez egy prosperáló bolt lett, és nagyon szépen megindult eddig. Hát sokat gondolkoztunk rajta, hogy most teljesen zárjunk be, vagy pedig mi is megpróbálkozzunk ezzel a házhoz szállítós módszerrel. Több oka volt, hát, hogy megpróbáljuk, hogy nyilván legelőször a kollégák helyzetét akartunk javítani, nem akartunk senkit szélnek kereszteni, mert nagyon jó brigád dolgozik, már nagyon régóta, tehát a törzs munkavállalók, akik itt dolgoznak, ők már akár 6-8 éve is itt dolgoznak, tehát nem akartunk senkit szélnek kereszteni, meg az útszélén hagyni. Ezért választottuk ezt. Nem sokkal nagyobb ráfizetés, ha megpróbáljuk, mint hogy egyáltalán nem vagyunk nyitva, hagyjuk a akkori árukészletet lejárni, megromlani, ezért belevágtunk. Ha már a kollégák egy minimális összeghez jutnak, és nem kell, nem tudom, árufeltöltőnek elmenniük, akkor mi már boldogok leszünk. Ez, mint vállalkozás, így is úgy is nyilván ilyenkor mínuszos lesz, de nem mindegy, hogy mennyivel. Elsődleges célunk ez volt, meg hogy aztán életbe tartsuk annyira a boltot, hogy aztán újra tudjunk majd nyitni. Hál' Istennek a főbérlőnkkel nagyon jobban vagyunk, vele azért tudtunk beszélni, hogy kicsit, hát ő is tudja, hogy milyen helyzetben vagyunk, meg hát ő is vendéglátással foglalkozik igazából. Hát a rezsink az ugye pörög, de azt még valahogy kigazdálkodjuk. Nagyon várjuk, hogy újra lehessen majd nyitni egyszer csak. Akinek volt más lehetősége valamilyen munkára, az önként felállt és elment. Igazából nyilván, tehát most itt már 16-an dolgoztak. Nyilván azt a 6-8, amikor egy nap 6-8 ember dolgozik, azt nem tudjuk így reprodukálni azt a műszakot, meg azt a munkamennyiséget. Úgyhogy, de hál' Istennek mondom, akinek volt más lehetősége, ő önként felállt és elment, a többieknek pedig próbáljuk úgy, tehát igazából részben sikerült ez az egész, de hál' Istennek azért nem kellett senkit az útszélén hagyni. Adtunk magunknak egy hetet bezárás után, hogy akkor ezt így rendesen próbáljuk megcsinálni. Nyilván ez egy teljesen más szakma, vagy nem más szakma, de ez egy teljesen más téma, amit eddig csináltunk, de szépen lassan belejövünk, és úgy néz ki, hogy azért hétről hétre így kicsit növekszik a forgalmunk, tehát nem visszaesik, az első pár hét az kritikus volt, és én például személy szerint nem annyira hittem benne, hogy működni fog, de hál' Istennek aránylag már így fenntartó ez a dolog. Nem szállítunk itt csak egy környékbeli, tehát a környező kerületekben, nem akartak egész Pestet lefedni, úgyhogy nem is ilyen futárcégek dolgoznak, hanem mi vagyunk a futárok is, illetve hát a kollégák a futárok is egyben. Mivel nincs teraszunk és itt szakaszokban nyitnak újra, tehát valószínűleg ez a hely lesz a legutolsó, ami kinyithat, mert hogy lévén, hogy Pesten van és teraszunk sincs. Akkor majd mi lesz, azt nem tudom, de remélem meg tudjuk tartani azt, ami most van. A forgalmunk jelentős részét a turisták adták, de a nagyobbat azt azért a helyi törzsvendégek, mert hogy de igazából itt is egy kis, nem kicsi, de azért egy ilyen hangulatos, családias a hely, de leginkább visszajáró vendégek jönnek. Rájuk számítunk most is, tehát a házhozszállításban is, hogy rendeljenek tőlünk, és így van. Tehát várjuk őket majd szeretettel egyszer csak. A pandémia előtti forgalmunknak kb. Az 5-ét tudjuk most így produkálni, ami ugye nagyon kevés, meg ennek teljesen mások a költségei. Nem jártunk még ilyen cipőben, de próbálkozunk. Hát ez elején nehezen ment,
Nem voltunk még biciklis futárok sem, nem voltunk még diszpécserek sem. Nyilván a konyha, ott azért nagyban nem változott a tevékenység, de azért sokkal átgondoltabb étlapot kellett kitalálnunk, hogy mi az, amit tudunk, tehát ami kiszállításra alkalmas, nem olyan dolgok, nem ilyen ételekkel foglalkoztunk eddig. Nem ez volt a fő szempont, ugye. Hát az első pár hétben azért megszenvedtünk vele, hibázgattunk, de aztán így belejöttünk. Nagyon nagy 90%-ban ugyanúgy az idejáró volt törzsvendégek rendelnek tőlünk, amiért hálásak vagyunk nekik, ezúton is, köszönjük szépen. Hát igen, ők, akik napi szinten esetleg vendégek voltak, és úgy tűnik, hogy szeretnék azt, ha majd ezek után is nyitva lennénk, vagy ha majd újra tudunk nyitni, ezért is szerintem fontos nekik, hogy innen rendeljenek, mert pontosan tudják, hogy mivel küzdünk. Nagyon szeretnénk, ha már újra nyithatnánk, és rendeltetésszerűen működhetne a bolt, ugyanis hát a törzsvendégeket is nagyon szeretjük. Amúgy az itt dolgozók nagy része is a kerületben lakik, tehát azért mondhatjuk, hogy az egész Csiga, mint intézmény, az 8. kerületi, Józsefvárosi. Nem számítunk arra, hogy a zárás előtti forgalom visszaáll egyik napról a másikra. Tehát az idegenforgalom, a turizmus az szerintem idén már nem fog visszaállni a rendes kerékvágásba. Valószínűleg csökkentett, már akkor is csökkentett munkaidővel fogunk üzemelni, de reméljük a legjobbakat. Azért is várjuk már az újranítást, hogy esetleg viszonozhassuk azt a kedvességet, amit irányunkban tettek, hogy nem máshonnan rendelik azt az ételt, amit akárhonnan megrendelhetnének. Szóval ezt is szeretnénk viszonozni majd valahogy, amikor sor kerülhet rá. Tudjuk, hogy most minden vendéglátóhelynek nehéz az élete. Reméljük, minél többen életben maradnak, és tudnak tovább üzemelni majd.